Joy Nest Coffee. The True Life Podcast. A történetnek nincs vége, ha nem jó a vége. Joy Nest Coffee. The True Life Podcast. Köszöntelek benneteket szeretettel egy újabb podcast felvételünkön, és nagyon örülök, hogy most is minket választotok. Ez a Joy Nest Coffee Podcast, ahol igazi életeket boncolgatunk. Próbáljuk levonni a belőlük származó következményeket, tanulni, és ahogy mindig mondjuk, minden élet különleges és egyedi. Ma is egy különleges élet van itt, és egy különleges vendégünk, ezért köszöntjük körükbe Tibest. Örülünk, Tibes, hogy eljöttél. Ha jól tudom, akkor ez Tibes a művészi neved, ugye egyértelmű, de kérlek, hogy akkor mutatkozz be. Hát először is köszönöm a meghívást, meg én is köszöntöm a kedves hallgatókat, meg nézőket is. Egyébként Csaba Tibor a teljes nevem. Szokták is mondani, hogy akinek elvileg keresztnév a családneve, és az jó eséllyel Erdélyből származik, de olyan messze nem tudtuk még kikutatni a családfát, hogy erre tényleges bizonyítékot találjunk, de igen, jól fogalmaztál, hogy rapperként tevékenykedem, és akkor a művésznév az egyébként a keresztnevemből, a Tiborból fakadóan jön ez a Tibes. Szerintem jó névválasztás, mert dallamos könnyű megjegyezni, mondani. És hogyha ez így van, akkor hát ha üdvözlünk itthon egyet. Ja, igen. És nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Számunkra ez egy jó lehetőség, hogy úgymond a művészen túl megismerjük az egyén, meg azokról a harcokról váltsunk pár szót, aminek köszönhetően itt vagy, színpadon vagy, és nagyon erőteljesen, hitelesen képviseled, és bátran képviseled Jézus Krisztus, számomra ez nagyon tisztelendő. És ami elérünk ide, előtte szeretném azzal kezdenénk, hogy hát ha jellemeznéd pár akár bőven mondatban a megtérés előtti időszakot, akár oda nyújj vissza, ahol úgy gondolod érdemes, meg hogy kiemelnél, ami szerinted egy ilyen biztos, hogy több mélyponton átmentél, de ami most úgy aktuálisabban érzed, hogy úgy kiemelnél, hogy honnan indul az élettörténeted. Érdekes egyébként nálam, hogy én nem keresztény családból származom, klasszikus értelemben. Ugyanakkor kaptam egy elég konzervatív nevelést, meg nekem akkor még, mert aztán sajnos változott azóta a helyzet, de hogy akkor eléggé összetartó, szeretetteljes légkörben nevelkedtem. Tehát, hogy én nem otthon traumatizálódtam, hanem amikor kikerültem a társadalomba. Otthon biztonságos vészkőből. Igen, tehát én egy ilyen eminens, ilyen stréber gyerek voltam az ácsuriba, mellé még úgy is néztem ki, ilyen kerek, ugye ilyen Harry Potternek csúfoltak a szemüvegem miatt, meg ilyen 3 millis haj, ilyen köldökig felhúzott bokalengő nadrág, tehát ilyen ideális voltam, tudod, ilyen céltáblának így 5.-6. Általános iskolába, és nekem ez volt úgymond az a idézőjeles traumacsomag, amit aztán úgy cipeltem a vállamon, mert abból kifolyólag, hogy nagyon sokat cinkeltek, ezért utána nagyon nem akartam kilógni, tehát hogy igyekeztem mindig egy ilyen jó kaméleonként az adott társasághoz viszonyulni, és aztán amikor édesanyám megtért 13-4 éves korom környékén a hídgyülekezetébe, akkor az egy olyan feszültségforrás lett a családunkban, tehát édesapám a mai napig azért így nem teljesen békélt meg ezzel a dologgal, hogy konkrétan nekünk ilyen tilos volt az, tehát édesanyám se járt rendszeresen istentiszteletekre, én nem is láttam fiatalon egy istentiszteletet se, és mivel ennek így családon belül is, meg ugye a közösségben is volt azért egy ilyen hatása, hogy jó eséllyel azért egy ilyen, megint partvonalra kerültem volna miatt, ezért nálam a hit így bár érdekelt bizonyos szinten tínédzserként, de nem igazán tudott úgy megragadni. És amikor elkerültem az egyetemre, akkor a lelki ismeretfordulásnak még az írmagját is igyekeztem magamból kiölni. Tehát, hogy nekem tényleg az volt, hogy amikor úgymond egy ilyen ketrecből kiszabadult állatként, és most nem is túlzok az állattal, kikerültem az egyetemre, akkor olyan szinten elkezdtem bulizni, mert annyira azt láttam, hogy felszabadultak az emberek, hogy engem is ez vonzott, hogy ne érezzem magamat ilyen görcsösnek, amilyennek sokszor éreztem magam, és ezért én heti 3-4-szer is adott esetben berúgtam, elkezdtem cigizni, füvezni, a nőkkel sem egy szent módon bántam, maradjunk ennyiben, és akkoriban már elkezdtem rappelni, és az egyetemen népszerű lettem a rappeléssel is, és ennek kapcsán a nőknél is népszerű lettem, és az ezzel a helyzettel való visszaélés, a folyamatos bulizás,
és aztán valójában a szembenézés azzal, hogy milyen emberré is váltam ezek az évek során, és mi az, amit mondjuk akár csak még nem is keresztényként, hanem csak egy ilyen konzervatív nevelésből hoztam otthonról, hogy milyen egy jó ember, ezt a kettőt így nagyon nem tudtam összeegyeztetni. Volt benned egy folyamatos vívódás, amit így a bulikkal kapcsolták ki, vagy mondjam ugye a józan állapotodban is ezzel tudtál teljesen azonosulni, hogy ez a menő, ez a jó, ez most ez nekem nagyon kell, meddig nem volt. Hát én mindig azt szoktam mondani, amikor fiataloknak beszélek erről az egészről, hogy értelemszerűen a bűn az nem egy olyan dolog, ami rossz. Tehát, hogy úgy értem, hogy érzésre. Tehát, hogy az ember, amikor elkezdi, igen, tehát az ember elkezdi csinálni, akkor értelemszerűen élvezi, tehát megvan ez az ideig, óráig való gyönyörűség, ahogy az ige is fogalmaz, és én ezt éreztem, hogy volt egy időszak, amikor a dalaim is ebből inspirálódtak, hogy annyira azonosultam ezzel a minden nap ünnep, meg ilyen szövegeket írtam, ami ennek szólt, hogy akkor minden nap elmegyünk, és akkor ez az igazi élet, hogy mi most tombolunk, és bulizunk, és berugunk, és minden, és tényleg így utólag ilyen fogja az ember a fejét, hogy ezeken gondolkoztam, hogy amiket így részegen csináltunk hülyeségeket, hogy majd ezeket fogjuk az unokáinknak mesélni, hogy fú, de vagány gyerekek voltunk, tudod. Tehát, hogy így utólag visszagondolva ilyen szánalmas az egész, de akkor, amikor benne voltam, tényleg volt egy ilyen időszak, amikor teljesen azonosultam ezzel az életmóddal, és aztán valahogy így néhány év után, amikor elkezdtem ebbe kiégni, meg elkezdtem látni a sok szétesett párkapcsolatot mondjuk a környezetemben, meg a saját életemben is, és már éreztem azt, hogy itt nem arról van szó valójában, hogy mindenki ide felszabadult, meg boldog, hanem hogy mindenki oda menekül, hogy legalább egy pár órára jól érezze magát, akkor így elkezdtek foglalkoztatni az életnek a nagy kérdései azért, hogy valójában mi is az életnek az értelme, van-e a halál után bármi, akkor most Isten létezik-e vagy sem, és én azt a képet raktam össze 25 éves koromra, pont abból kifolyólag, hogy láttam dolgokat szétesni, akár párkapcsolati szinten, akár a 30-40 év munkaviszony után hűségesen ledolgozott évek után csak így kipattintott embereket a munkahelyekről, ugye az egészséggel kapcsolatos problémákat mondjuk a családban, hogy így én nekem a mai napig ez a véleményem, hogyha nem lenne Isten, akkor ez egy ilyen céltalan lebegés lenne, tehát semmi értelme nem lenne valójában a földi létezésnek, és engem ez abba az irányba indított el ez a felismerés, hogy kezdjek el akkor Isten irányába keresgélni, és ebben benne voltak egyébként ilyen keleti filozófiákkal való barátkozás, meg New Age, meg ilyesmiket is így. Mindenképp a természet fölött kezdtél természet fölötti iránt érdeklődni. Igen, meg akkor az egyetemen az volt az érdekes, hogy az evangéliumot nekem nem igazán hirdették, hanem a környezetemben inkább ilyen emberek voltak, akik ilyen reiki, kineziológia, meg ilyen mindenféle dolgokkal foglalkoztak, csak így valahol mindig azt éreztem ezekben, hogy így tökéletesen bele tudom illeszteni, amit aktuálisan gondolkozok, és nem késztet arra, hogy én egy jobb ember legyek ettől, és ezért így nem tudtam így komolyabban megmaradni ezek mellett, és aztán volt ugye, amit már így sokszor így dalokba is, meg mindenhol elmondtam, így a zenén keresztül, az MLP-vel, amikor így megismerkedtem, és aztán összejött egy személyes találkozó, akkor volt egy olyan természet fölötti érintésem, aminek kapcsán 2016-ban megtértem. Előtte már kezdtél ismerté válni, mert csak azért kérdem, mivel nekem ugye a világi zenék nem azért, mert nagyon bezárnám a látókörömet, hanem egyszerűen nem nagyon követem a világi eseményeket annyira, hogy mindenkivel képbe legyek, tehát lehet, hogy sokak számára ez a kérdés részemről naívnak tűnik, de tehát mennyire kezdte ismert lenni akkor a rappeléssel, hogy kerültél kapcsolatba az MLP-vel? Hát én a rappeléssel egyébként egy ilyen kis minikultúrának voltam a helyi celebje, tehát én ott a helyi egyetemi közösségnek az a nagyságnak, nem tudom, 5000 diákba voltam én ott olyan, hogy ott velem fotózkodtak, meg írtam ilyen egyetemi buli himnuszt, meg nekem, akik mentoráltak, mondjuk az elején a Fluor Tomi, meg a Hősök, akik akkoriban ilyen nagyobb nevek voltak, ennek kapcsán volt egy ilyen minimális ismertségem, de van is ez a kifejezés, hogy underground hip-hop, hogy nekem inkább ez az ilyen kevésbé ismert körökbe mozogtam, de hallgattam, meg mindig figyeltem, és nekem nagyon sok nem keresztény előadó ismerősöm osztotta meg az MLP-nek a dalait, és hozzám így jutott el, és én először nekem nem esett le, hogy ők keresztények egyébként, tehát hogy amikor olvastam róluk egy cikket, hogy hoppá, Pajor Tamás fia, meg hitgyülekezete ifjúsági lelkész, akkor így néztem egyet, hogy anyám ebbe a gyülekezetbe tért, meg ahol aztán ilyen rapperek kerülnek elő, akik olyan zseniális dolgokat csinálnak, és így én alapvetően a zenei dolgok miatt akartam velük a saját elképzeléseim szerint találkozni,
ami így össze is jött így a családi kapcsolataimon keresztül, de hogy már egyből, ahogy leültem velük, már egyből Istenről kérdeztem őket, mert valójában meg ez érdekeltem úgy ténylegesen. Hát ezt elmondhatjuk, részemről elmondhatom szerintem, hogy mindenképp a pályád egy olyan irányt vett, hogy kijöttél volna előbb-utóbb az underground meg a kis csoportból, hogyha népszerűbb előadók érdeklődtek irántad, meg támogattak, meg úgy atyáskodtak fölötte, tehát csak láttak benned fantáziát, hogy oda nyúltak hozzád, és igazából ez úgy ebből a szempontból derékbe tört a megtéréssel, amit gondolom nem is bánsz, de... Nem, pont, hogy ez érdekes, amit mondasz, mert ennek egy olyan íve volt, hogy valahogy a felszínt mindig alulról kapargattam, és a megtérésem előttre már kb. Abba akartam hagyni a zenélést, mert azt éreztem, hogy bár nem tudok úgy őszintén adni értéket az embereknek, és nekem pont a megtérés adott egy új löketet, amikor a Norbiék aztán bedobták, hogy csináljunk egy közös dalt, és akkor jöttem rá, hogy hoppá, akkor Istennek a dicsőségére is lehet ezt az egészet csinálni, és hogy milyen inspiráló, és milyen jó. És milyen jó jártunk, hogy rájöttél erre. Ja, hát Isteni a dicsőség tényleg. Én tudom, hogy az ő a dicsőség, tiéd a munka, meg az orcának pirulása, ezt is tudom, de egyértelmű, hogy kell az embernek a csontját oda tenni, hogy az Úrnak a neve tudjon dicsülni. Picit akkor megtérést már, mint belülről, hogy élted ezt meg, hogy a Krisztussal találkozást. Oké, találkoztál Norbiékkal, beszéltek neked Jézusról, egyből beisetted a derekadat, meg futtál, meg halleluja, stb. Vagy azért volt vívódás is? Hát volt ebbe vívódás, meg volt ennek egy olyan előtörténete, hogy én már nagyságrendileg 1 hónappal előtte így elkezdtem úgy komolyabban érdeklődni. Én kíváncsiságból elmentem Kecskemétre egy istentiszteleti alkalomra, mert ott raktam akkor Csongrádon, ami egy ilyen 40 kilométerre volt onnan, és ott is így beültem, így végighallgattam, így tetszett, de hogy akkor még így nem tértem meg, akkor hazamentem, éltem tovább az életemet úgy, ahogy addig, csak így egyre jobban mozgatott, egyre aktívabban ez az Isten gondolat, és volt egy ilyen, erre így mai napig emlékszem, szerintem a legsorsfordítóbb imám, én mindig azt szoktam mondani, hogy itt nem imákat kell betanulni, hanem volt egy ilyen leborulásom így a lakásban, amit akkor béreltem, és csak így fölnéztem, és csak ennyit mondtam, hogy Istenem, hogy te létezel, akkor én szeretnélek téged megismerni. Szerintem ez egy csemeg az Isten számára, amikor az emberek így imádkoznak. Igen, és ennyi volt, fölkeltem a földről, éltem tovább, tudod, még utána is elmentem bulira, esküvőre, stb. És akkor rá pár hétre volt ez, hogy összejött az MLP-vel a találkozó, és hát úgy képzeld el, hogy nekem pont azért, mivel nem engedtek el soha gyülekezetbe, én így nem raktam össze így egy-két ilyen videóból, ami terjengett, tudod, hogy most akkor ott mik zajlanak mondjuk egy istentiszteleten, és ezzel én úgy találkoztam a Szent Szellemmel életemben először, hogy egy kávézó teraszán így elkezdtem remegni, meg egy ilyen melegséget érezni Mellkastályékon, miközben beszélgettünk így Jézus Krisztusról, és az, amit aztán azóta többször megtapasztaltam Istennek a jelenlétében, hogy a külvilág így kezd így bezáródni, nem nagyon tudok már beszélgetésre figyelni, és ilyen egyszerre volt nagyon jó, meg valahol ijesztő is, mert nem tudtam, hogy mi történik, igen. És így kérdeztem így a srácokat, hogy ez most mi már. És akkor ők meg így vigyorogva mondták, ilyen virágnyelven, ugye akkor fogalmam se volt, hogy mi fánterem a Szent Szellem, tudod, hanem csak így elmagyarázták, hogy az Istennek a hívása, hogy adja már a sorsomat. Ezeket a helyzeteket, mert itt nem lehet azt mondani, hogy megjátsza az ember. Persze. Mikor hát azt tudod, mit kéne megjátszani, meg azt sem tudom, miről van szó. Ugye pár ilyen hasonlónak, nem így ilyen helyen, de így emberek, akik nem voltak képbe, és kaptak Istent, hogy erőteljes érintés, akkor most ez mi volt ez? És örülök, hogy ezt így elmondtad, mert vannak ilyen... Hát figyelj, annyi kitérőt hagyd tegyek akkor, mert ezt így talán én nem mondtam el még ilyen adásban, hogy nekem az első ilyen istentisztelet, ilyen töltekezős alkalom is ilyen volt kb., hogy akkor se voltam így felkészítve, csak kiállítottak, hogy 1 hónapos voltam kb. Az Úrban, hogy most a Sándor fog kézrátétellel imádkozni, és tudod, így csak így azt láttam, hogy mindenki esik, sikoltozik ilyenek, csak így álltam, hogy mi van, és csak így, tudod, ez a megvan még, ez a gyerekkorból hozott, nem akarok kilógni a sorból, és csak így engedelmességből elestem, tudod, hogy így ne én legyek már ezek ízé, csak így úgy voltam vele, hogy jó, akkor majd pár hét múlva, vagy majd később rájövök, hogy működik ez az egész, és úgy képzeld el, hogy amikor fel akartam kelni a földre, nem tudtam fölkelni. Tehát engedelmességből elestem, de hogy így éreztem, mi történik, hogy így rám szállt ott is egy ilyen természetföldi jelenlét, és amikor már nagy nehezen föltápászkodtam, akkor tudod, ez a részegség, hogy ilyen támolygás, én mondom, mi történik. Ami valahonnan ismerős volt, az már igen. Részegség. Hát nekem az első szellemi élményeim így voltak, de így, amit kérdeztél, a vívódás, hogy így mondtam a Norbiéknak, hogy nem akarok innen csak így hazamenni vagy elmenni, pont aznap este is volt még egy koncertem egy zenekarral,
és éreztem, hogy most már nem akarom ugyanúgy élni az életemet, mint mondjuk amikor előtte egy hónappal hazamentem csak egy istentiszteletről, és akkor ennyi volt. És akkor az volt, hogy így Norbi felemeli a telefont, fölhív valakit, figyelj, itt van velünk egy srác, meg akar térni, tudod, és én csak néztem, hogy jaj, most megyek megtérni, tudod, de akkor már nem ellenkeztem, mert éreztem is, hogy valójában ezt szeretném csinálni, de miközben ültünk az autóba, és mentünk oda, azért záporoztak a fejembe gondolatok, hogy biztos jól végig gondoltad, nem kéne még ezen picit agyalni, hogy most mit csinálsz, meg ilyenek, csak így annyi tapasztalatom volt már előtte így a negatív oldalra, hogy úgy voltam vele, hogy mondom, ha Isten létezik, akkor én ezt akarom, és semmi mást. És lenyomtam ezeket, és mentem, és elmondtam az imát, az is, tehát hogy nekem így az ilyen élmény ezekről utólag beszélni, mert fogalmam sem volt, hogy mit imádkozom. Tehát, hogy nekem így a keresztáldozatra, a megváltásról nem volt egy valódi teológiai ismeretem, csak hittel elmondtam azt, amit elmondtam, és ott is egy olyan ilyen teljes ilyen békébe, meg nyugalomba, így egy fél órán keresztül egy kanapén, így hogy de jó, hogy ezt kerestem 25 éven keresztül mindenbe, különböző, az alkoholba, a nőkbe, stb. És nem találtam semmibe, és közben meg körülöttem ott 4 szólt a dicséret, nyelveken imádkoztak, sírtak, nevettek, tehát hogy így egy ilyen nagyon karizmatikus élménnyel indult nekem így a keresztényben. Hát én meg haza, igen. Tehát, hogy nekem ez egy óriási, a mai napig így nagyon jó erről beszélni. Jó, utána volt az élmény, és arra vagyok kíváncsi, hogy ezt a környezetet hogy reagálta le, meg ezt hogy tudtad elhordozni ennek a terhét a családban, hogy ment ez, ugye, mert nagyon sok embert azt tart vissza, ugye, hogy meg kell vívni ezt a harcot, ugye fel kell vállalni Krisztust, és ugye nem csak Krisztust kell felvállalni adott esetben, hanem a közösséget is, ahol befogadtam Jézus Krisztus a szívemben. Természetesen a legfontosabb Jézus Krisztus személye. De ezt tudjuk a Bibliából is, hogy kell egy közösség, ahol ezt megélem, ahol támogatnak, tanítanak, és így tovább, és akkor néha ennek is van terhe. Ezt hogy éltettem meg? Igen, ez is érdekes volt, mert ahogy mondtam, ugye akkor még Csongrádon laktam, és aztán Kecskemétre kezdtem el járni. Nekem azért nagyon jó sorsom volt, mert megtérésem másnapján már én az Arató Ádámmal ebédeltem Kecskeméten, tehát hogy így a Norbiék rögtön megeresztettek egy telefont, hogy akkor itt van velünk egy srác, akkor és az a vicces, hogy azt a tanácsot adta az Ádám, hogy ne feltétlenül vállaljam fel egyből a konfrontációt otthon, csak én meg ugye a személyiségemből adódóan vagyok annyira konfrontatív, meg annyira lelkiismeretes voltam azért valójában ilyen zsigerileg mindig is, hogy az első hazamenetelem, ami volt kb. 1 héttel a megtérésem után, és így egész egyszerűen nem bírtam magamba tartani, és elmondtam ott az asztalnál, mindenki ott ült, elmondtam, hogy megtértem, és na, hát ott beindult a és képzeljük át, hogy hát igen, tudod, az egyik oldal az ilyen szinte ilyen felugrana az asztaltól örömébe, csak így visszafogja, a másik oldal meg kell, hogy borította volna az asztalt. Tehát, hogy így ezt a légkört így képzeld el, és aztán ebben a millióben nekem van 3 öcsém is, ez egy nagyon nehéz időszak volt családilag, az a néhány év, ami utána következett. És hála Istennek én tehát, hogy a megtérés folyamatában pont azért, mert tudtam, hogy ez egy ilyen botránykő otthon, én nagyon kizártam a családot. Tehát én nem akartam, hogy pozitív vagy negatív befolyásolás érjen, hanem csak azt szerettem volna, hogy ez köztem és Isten között játszódjon le ez az egész folyamat. És ennek kapcsán így fel tudtam úgy otthon vállalni, hogy tudtam, hogy nekem Isten az első, és bármi is lesz a családba, ez Istenért én végignyomom. És aztán a Máté evangéliumával kezdtem én is a bibliaolvasást, és ott kb. Egyből szembe jött ez a meghasonlás támad a apa és fia között, és én inkább egy ilyen bizonyítékot láttam ebben az egészben, ami történik, mert tényleg én pont azért, mert előtte is láttam megtéréseket, láttam botránkozásokat, én nagyon figyeltem, hogy ugyanúgy leüljek, megígyam azt az egy sört apámmal, ne csak a hitről beszélt. Én úgy voltam vele, hogy elmondom, hogy megtértem, de hogy aztán nem fogom így gyomrozni, hogy térje meg te is, mert tudtam, hogy mi fog ebből következni, de enélkül is folyton ment a feszültség, meg mindenféle dolgok elhangzottak, és ezt így hát megtanított harcolni, meg imádkozni, tehát hogy ott így tényleg ehhez tudtam csak nyúlni, hogy imádkoztam, könyörögtem. Igen, hát nekem ez erősítette meg szerintem nagyon a szellemi identitásomat, hogy az első
éveimet bizonyos értelemben otthon én végig küzdöttem, meg harcoltam, és aztán jó lett a vége, tehát apámmal is rendeződött a kapcsolat teljes mértékben, pláne, hogy megházasodtam, jöttek az unokák, akkor tudod, így ez sokat nyomott alatba. Általában sokat szokott nyomni az unoka alatba. Igen. Tehát ebben el is mondtad, mert az lett volna a következő kérdésem, hogy ezt a harcot egyedül kellett megvív, vagy ugye mondtad Csongrádon, hogy külön laktál, hogy akkor már családos voltál, vagy nem, de akkor nem, hát ez utána jöttek ezek a dolgok, és azért persze hát édesanyámmal összetartva, meg 3-ból 2 öcsém megtért közben, meg ilyesmi, tehát hogy így ez egy ilyen folyamatos ilyen dolog volt így a családon belül, de hála Istennek tényleg most már egy elég konszolidált helyzet van azért. Ez nálam egy sarokpont, ugye most már úgyis ide jutottunk volna ki a párválasztáshoz, tehát akkor értelemszerűen gondolom Krisztusban választottál párt magadnak. Hát örülnék, ha erről beszélnél. Hogy ment, hogy sikerült, hogy csináltad. Most amennyire lehet őszintén. Persze. Hát 25 éves voltam, amikor megtértem. Szeptember 17-e volt, nagyságrendileg szerintem október vége fele hívtak fel először a Norbiék egy ilyen budapesti istentiszteletre, és már ott egyből megláttam egy lányt. Fú, és így aztán szembe jött egy ilyen online videóba is, mert voltak ezek a gyerekkórusok, és akkor mondom, ez az a lány, akit láttam, de durva. És hát maradjunk annyiba, hogy pont azért... Élmény. Hát ilyen sokkoló volt, mert tudod, azért annyira volt egy reális képen magamról, hogy itt azért 1 hónapos keresztényként nem feltétlenül házasságba kéne gondolkodni, hanem először tisztulni kéne. Tehát, hogy most ez mennyire testi vágyakból fakadó dolog, vagy csak simán tetszik valaki, vagy az Úrtól van. Hát figyelj, 1 hónaposan ezt meggondolni, ez már nem 1 hónapra utal. Tehát... Ja, köszi. Hát... De őszintén van, aki évek után nem gondolja ezt meg, tehát hogy most ez az érzés, ez testből van, vagy nem, hanem jönnek, jaj, hát az Úrtól van, hát az Úr szólt hozzám, tehát azért... Tudom, az Úri a dicsőség, de azért van. Hát én igyekeztem erre figyelni, mert annyira egy ilyen, szokták ugye első szeretetnek nevezni, hogy én annyira mindent úgy szerettem volna csinálni, ahogy a nagykönyvben meg van írva, hogy így éreztem, hogy ezt is jól kell, és annyit legalább, ha már nézem ezt a lányt, így gyorsan valahogy így sikerült családi kapcsolatokon belül kiderítenem, hogy ő most neki nincs senkie, mert nem akartam, hogy egy olyan lányon egyáltalán gondolkozzak, aki már el van jegyezve, vagy ilyenek, tudod. És aztán meg kaptam egy ilyen hordozható tárhelyen ilyen régi bibliaiskola tanításokat, és a Ruf Tibornak volt egy ilyen, szerintem nem tudom hány órás tanítása a Szent Szellem vezetéséről, és akkor ebbe így elmagyarázta, hogy add át az Úrnak, de nem úgy, hogy bebújsz egy bokor mögé, ráteszel egy madzagot, és ha valaki elvinné, akkor így gyorsan behúzod, hanem úgy, hogy tényleg átadod, hogyha ez nem neked van számba, akkor vigye el más. És én így álltam ehhez az egészhez. Tehát én így imádkoztam az Úrhoz, hogy nem úgy, hogy név szerint kimondtam a nevét, hogy ő legyen a feleségem, hanem úgy, hogyha ez az Úrtól van, nem akkor erősödjön. Ja, és ha meg nem, akkor így le akarom tenni, és az a kemény, hogy voltak olyan napok, hetek, amikor így teljesen úgy leraktam, hogy nem is gondoltam rá. Aztán hullámokba újra és újra erősödött, és ez egy ilyen fél éves periódus volt nagyságrendileg. Tehát elkezdtem imádkozni, ezért szerintem ilyen október-november környékén, és április körülre éreztem, hogy ezt már nem bírom tovább. Tehát, hogy most már nekem találkoznom kell vele, és vicces, mert így utólag kiderült ebből a sürgető érzésből, hogy miután elkezdtünk egyébként ismerkedni, utána 1 hónapon belül vagy 5-en megkeresték, tudod. Tehát, hogy nagyon kemény ez is, és pont a Norbi segített, mert ő volt a Biblia tanára, tehát én nem beszéltem ezzel a lánnyal egy szót se egyáltalán, csak annyira így valahogy bennem volt, hogy nekem meg kell őt ismerni, hogy akkor a Norbit megkérdeztem egyrésztről, tehát ezt is megkérdeztem, hogy elég érett vagyok-e már ehhez, hogy ők hogy látják a helyzetet, Norbit meg az Ábrist, meg hogy mit gondolnak erről a lányról. És akkor így röhögtek is, mert így ismerték annyira, hogy így láttak benne fantáziát, és akkor így ez engem is erősített, hogy így a bizonyságokból, hogy jó, akkor ez nem egy teljesen ilyen vakvágány. És akkor elkezdtünk randizni, már az első randin egy ilyen 2-3 órát így végigbeszéltünk folyékonyan, tehát látszott így, hogy jó a kémia, és akkor itt szépen elkezdett épülni ez az egész, de hogy azért voltak benne harcok, tehát hogy pont azért, mivel elég friss voltam az Úrban, még fönn volt a régi Facebook profilom, még azért így a múltammal így telibe tudott ez a lány találkozni, ebbe beleértve azt is, hogy nekem volt ex-barátnőm, akivel volt mondjuk sajnos szexuális kapcsolat is, tehát hogy ezeket neki mind fel kellett dolgoznia, hogy azt, amit ő megadott, hogy ő tisztán megőrizve magát a házasságig így szeretné csinálni, azt
ő vele szembe ezt valaki nem tette meg. És én a mai napig ezt mondom, hogy ez egy teljesen jogos dolog szerintem annak a félnek a részéről, aki tisztán megy a házasságba, mert ilyenkor meg kell tudni bocsátani a másiknak, viszont annak az embernek meg ezt el kell tudnia fogadni, hogy ő a leendő feleségével vagy férjével szemben nem tette meg azt, ami valójában Istennek az elvárása lenne. És akkor ebben én próbáltam türelmes lenni, hogy tényleg ez végigmenjen az ő részéről. Ez nagyon jó gondolatmenet így, mert ritkán hallok azért ilyet, aki ezt így gondolja. Tehát nem a figyel, meg van bocsátva, milyen boldog van, tehát nem egy lekezelően. Nem mondom, hogy nem reagáltam sosem így, de hogy összegészében voltam, tehát hogy türelmesen igyekeztem hozzá. Azért volt a türelmednek forrása, mert az meg kell alapozni a türelmet, hogy miért voltál hozzá türelmes. És az is értékrendő részemről, hogy jöttél a világból, ugye elég friss keresztényként, és nem vadász ösztönnel mentél be, nem vadászni akartál, hanem ez a változás, hogy ennyire lezárni a múltat, hogy nem élményeket keresel, hanem egy életre szóló kapcsolatot, amit meg akarsz alapozni, és voltál fogékony rá. Igazából ez jó, hogy erről beszélünk, mert egy vágy. Egy szolgálónak, vagy egy őszinte kereszténynek, hogy minél több ember ezt így csinál. Így van garancia arra, hogy ebbe a világba, ahol a házassági intézménye ilyen intenzív támadás adta, hogy meg is tudjon maradni. Tehát, és akkor sikerült így tisztán végigvinni, vagy mennyi volt a jegyesség időszak? Hát ez összegészében úgy volt, hogy volt egy 10 hónap udvarlás, miután megkértem a kezét, de hogy az megismerkedés és az esküvő között 2 év volt. És akkor ott nálam ez is így egyértelmű volt, hogy mi csókolózni se fogunk például. Tehát, hogy... Na hadd kérdezem, 2 év. Igen? Most a férfi szemszögéből egy olyan, aki előtte úgy élt. Az nem könnyű. Biztos, jó, voltak harcos, stb., de sokan feladják, megmagyarázzák, és akkor utána elestünk, mert stb. Mi volt az, ami neked ebben segített megmaradni? Tehát tudom, mit jelent. Nekem ez 3 hónap volt azért, mert ugye léptünk, nekünk fel volt gyorsítva az esemény a mi ismerkedésünk alatt, de ugye látom, hogy nagyon, nagyon türelmetlenek, és megengednek fiatalok maguknak dolgokat, hogy effektív játszanak a gyújtózsinóra, aztán robban a bomba, akkor szét vannak hullva, össze kell szedni, újra össze kell rakni az életet, de akkor megint elrobbannak, megint feldúlják az egészet, és picit beszél erről, hogy ez a 2 éves időszak. Mi segített nektek megmaradni? Mert eleve mondtad, meg se csókoltad. Meg hát mi van azzal megcsókolom? Hát az. Persze én tudom, személyes meggyőződésem az, hogy egy intim csók az már a szexualitásnak a része. Azon belül van. Tehát az egy olyan áldás, amit Isten a házasságon belül szánt. Egy ajándék, egy szent és nagyon csodálatos dolog, ha az a kötelékben van. Erről mi segített, meg mi... Nagyon segített, hogy nagyon szerettem akkor is az Urat, meg most is szeretem, és ahogy tanulmányoztam a Szentírást, nekem az egészen egyszerűen ilyen kérdésként sem merült föl, hogy most akkor a szexualitás mondjuk belefér az esküvő előtt, vagy nem. Tehát, hogy nekem ez olyan egyértelmű volt, hogy szerintem... Jól akartad csinálni. Hát meg szerintem az nagy segítség, amikor az opció sincs ott. Tehát, hogy egészen egyszerűen a gondolatmenetig se jutsz el, mert egészen egyszerűen nincs ilyen lehetőséget, hogy te szexeljél a házasság előtt. És ezen a gondolatmeneten tovább haladva, most nekem sajnos ugye az előismeretemből fakadóan, és én tudtam, hogy nem fogok tudni úgy csókolózni, hogy annak ne legyen egy szexuális túlfűtöttsége, sőt, én a mai napig azt vallom, hogy aki túlmegy azon a határon, még nehezebb is megállni a szexualitás nélkül a házasság előtt, mintha a csók előtt megállnak. És azért férfiként most, ha teljesen őszinték vagyunk, most az, hogy az embernek a biológiája mondjuk beinduljon, van elég, hogy csak egy pillantás, egy mosoly elég hozzá, és hogy szerintem az embernek így reálisan kell ehhez az egészhez hozzáállni, hogy ez ugyanakkor meg egy jó dolog, hogy az ember vonzódik a másikhoz, de hogy az, hogy ne gerjesszen fel idő előtt olyan vágyakat, amik aztán abba torkolnak, hogy megtörténik a baj, ehhez egyébként kell bizonyos határokat húzni, és ugye ebből jönnek ezek az ilyen klasszikus viták, hogy most akkor ne legyünk már ilyen vallásosok, hol van ez a Bibliában leírva. Persze, ezzel szoktuk felszabadítani a lelkiismeretünket az alól, hogy mert akarjuk ezt csinálni, és akkor csak teszünk ilyen bélyeget, hogy ne legyünk a vallásosak. De hát itt nem a vallásosára van szó, hanem az életről. Persze, hát meg nem is, figyelj most, ha az összes létező nőnek utána fordulnék, meg kiraknék ilyen nőket a falamra, és akkor folyton azokat nézegetném, most egy idő után jó eséllyel elesnék hűtlenségbe. De ettől függetlenül most
Isten nem mondja azt az igébe, hogy te ne rakjál ki nőkről fotókat, tehát hogy ez így nincs benne az igébe. De az benne, hogy őrizd magad tisztán. De igen, az benne van, és hogy úgy értem én is ezt, hogy amikor ebből persze csinálunk egy kultúrát, és egy mindent erősen tiltunk, akkor abból így zsigerből a fiatalok így ki akarnak törni. De viszont szerintem, ha van egy ilyen árnyalt beszélgetés, és azért is örülök, hogy lehet erről a témáról őszintén beszélgetni, mert ez ilyen okozati elven tényleg, ha túlmész ezeken a határokon, egészen egyszerűen nem fogod tudni megállni, és gyakorlati szempontból is én a mai napig így azt látom, hogy nagyon igazolva van a Biblia. Tehát, hogy nekem sajnos ugye volt előismeretem arról, hogy milyen egy szexualitást tartalmazó kapcsolat, és hogy abból kifolyólag, hogy benne van ez, az ember nem tud teljesen tisztán arra fókuszálni, hogy neki milyen a dinamikája a másik emberre, mint két ember. Mert mindig ott van annak az opciója, hogy na most akkor van egy kis gyors örömszerzési lehetőség, ha van egy konfliktus, akkor ezzel el lehet nyomni, és akkor megyünk tovább boldogan, de nincs a konfliktus elrendezve. És ezzel szemben meg mondjuk nekem egy óriási élmény volt az, hogy bár persze nem élveztem mindig a veszekedéseket, csak abba belegondolva tudod, hogyha itt volt egy ilyen egymásnak feszülés, akkor ott vagy az volt, hogy megbeszéljük, megrendezzük, meg megyünk együtt tovább, vagy nem. És nem volt ott opcionálisan az, hogy na majd akkor elütjük valami kis fizikai örömszerzéssel, és ez szomorú szerintem, hogyha ezt így kezdik elbagatelizálni mondjuk a keresztény fiatalok, mert szexuális dinamikára nem lehet ráépíteni egy kapcsolatot. Tehát, hogyha sokkal nagyobb vita lenne jelenleg szerintem a világi meg a keresztény kultúra között, tudod, ha az lenne, hogy mindenki szexel a házasság előtt, de cserébe életre szólóak a házasságok, mert akkor kb. Csak az igét tudnád mutogatni, hogy de hát itt máshogy van leírva. De amikor azt látod, hogy az ige a gyakorlatban is egyébként jobban működik, mint az, amit kitaláltak, hogy hát minek várjunk, hát ki kell próbálni mindent előtte, és akkor mész biztosra, de aztán akik papíron biztosra mennek, sokkal hamarabb szétmennek, mint egy átlag keresztény házasság. És talán nekünk is azt érdemes felülvizsgálni, most mondjuk így a keresztény közegben is látva, hogy milyen támadás alatt vannak a házasságok, hogy ráerősíteni tényleg ezekre a bibliai igazságokra. Most én nem akarok okoskodni 5 év házassággal a hátam mögött, mert azért még van itt... Ha okoskodjak én, akkor 21 év házasság, meg pásztorlások alapján, amit említettem, és itt is elmondanám, hogy azt látom, aki így veszül neki, hogy tisztán akar magát megőrizni, és tisztán akar csinálni. Meg ott van a másik, egy egyházon belül beszélek, amit kiélesztél a világ és egyház közti különbségben, hogy megmagyarázzák, elesnek, sőt, hát össze is költöznek, azt is megmagyarázzák, és utána nem ítélik meg, én azt látom, a pásztorlások alatt is, meg más pásztor kollégákkal is beszélve, hogy pár év, nem 1-2, 5 és 10 év közti intervallumban olyan konfliktusokba kerülnek, hogy van, akinek simán rámegy a házassága, mert egyszerűen egy ilyen cseppnyi kovász bekerül a rendszerbe, ami ugye a kenyérsütésnél is van, hogy a kevés élesztőt teszel, sokkal hosszabb a kelesztési idő, tehát 1 óra után még meg sem mozdult a tésztád, de el kell tenni 10, és attól függ, hogy milyen körülmények között van, meleg van, hideg van. Itt is az ilyen kapcsolatokban sok függ, hogy ők maguk mit tesznek meg, de a kovászt nem pucolják utólag ki, és nagyon nehéz kipucolni, nagyon-nagyon visszaüt. Olyan konfliktusokon mennek keresztül, amit azzal ki lehetne bekelni, amit te is megcsináltál, meg hát hála az úrnak van azért egy jó pár példa a környezetemben. Van egy ilyen marosvásárhelyi ismerősöm, nagyon jó barátom, aki elmondta, hogy odáig ment, mivel volt neki is, meg olyan volt, hogy meg se fogta a mennyasszony a kezét. Mert ő attól beindult, és őszinte volt magával szemben. Nem játszott, nem fogom el a kezed, mert én szoktam mondani, hogy ember, szereted? Igen. Akkor nem mond nekem, hogy közelségében ölöd, de ő hidegen hagy. Akkor meg minek veszed el feleségül? Ja, persze. Hát, semmi hatással nincs rád, akkor meg minek? Mert ültök egymás mellett 40 éven keresztül, tehát szoktam mondani, hogy srácok, van tolló hátamon? Nem. Akkor miért nézem madárnak? Tehát, hogy azt gondolják, hogy ezért 40-en túl vagyok, már elfelejtettem, hogy mi volt a kőkorszakban, meg hogy nem tudom, hogy működik az emberi test. És nagyon örülök, hogy erről így beszélsz, de tényleg ez nagyon-nagyon fontos megalapozni, és remélem, hogy ezt minél több fiatalhoz eljut, hogy ha jól rakják le a házasság alapját, akkor
Nem tudom, de ha meg kéne fogalmaznom százalékban, akkor lehet, hogy 30-40, sőt 50% kevesebb vita lesz, és nincs ott az a kovász, ami erjesztene, mint ha nem maradnak meg. Hát igen, a szexualitáson én úgy gondolom, hogy ezt szoktam mondani, hogy ez egy tanulható kompetencia, meg fejleszthető alapvetően. De hogy az embernek a személyiségjegyei közül meg sok olyan van, ami így marad. Tehát, hogy nem tudunk mindenből újjászületni, meg megváltozni. És az embernek azt kell szerintem felmérni egy házasság előtt, hogyha úgy állunk hozzá, hogy az úr mondta, hogy egy életre, hogy azt a csomagot az ember bevállalja. Tehát, hogyha úgy abban a formában nem változik annak az adott embernek az élete végéig, akkor is azt tudja elmondani, hogy én egy életen keresztül ezt el tudom képzelni, és én mondom, tehát, hogy ezt tudom csak ismételni, hogy ebbe a szexualitás meg a fizikai kapcsolat csak belerondítani tud ebbe a képbe kb. Mert azt tudod akkor mondani magadnak, hogy cserébe ezért az örömért, mondjuk akkor elviselem ezt, csak amikor majd az öröm csökken mondjuk idővel, vagy nem olyan lesz, mint amilyennek az ember elképzelte, akkor meg már az a csomag, amit bevállal, se fog neki úgymond annyira tetszeni. De nem azt mondom, hogy minden házasság miatt megy szét, csak szerintem ez néha annyira egyszerű, meg logikus, tudod így Istennek a beszéde alapján csinálni a dolgokat, mert az ember csak körbenéz, meg beszélget a környezetében, akkor látja, hogy így én mondjuk ez nálam ilyen szakma jártam, mert folyamatmérnök vagyok, de hogy tudja, így a egyes lépések így hova futnak ki, hogy ez szerintem így látszik. Ezt a 2 évet te egymagad erőből lenyomtad, vagy akár az eddig időszakot, vagy továbbra is tartottad a testvérekkel a kapcsolatot, a pásztorlás, vagy stb. Tehát igazából kérdésem lényeg, hogy mennyi szerepe volt a közösségnek abban, hogy végig tud csinálni tisztán akár egyességet, utána meg a házasságot éveiben ez? Nem feltétlenül a tisztaság szempontjából volt igazán létjog, vagy na, akkor ezt majd kivágjátok meg. Tehát, hogy nem a tisztaság szempontjából volt nekem igazán fontos, bár abba egyébként én is kértem tanácsot, pont így a biológiai dolgok miatt, hogy most akkor hol érdemes meghúzni a határt, mert így nem tudtam egy ilyen adott dologhoz kötni, hogy akkor tehát azt tudtam, hogy hol van az a határ, amit mindenképp meghúzok, csak hogy akkor mire figyeljek. Tehát, hogy ilyen szempontból csak egy tanácsot kértem egyszer, de hogy abból a szempontból meg, hogy mi együtt tudtunk maradni, és össze tudtunk házasodni, ott mondjuk a Norbinak, a Füzér Norbinak elérülhetetlen szerepe volt abból a szempontból, hogy mivel engem így nagyon behypoltak a Norbiék, amikor megtértem. Tehát engem nagyon sokan ismertek a gyülekezetben. A feleségem szintén azért viszonylag egy ilyen ismertebb családból, a pogácsás családból származik, és ebből kifolyólag csak volt egy olyan hatása ennek, hogy amikor nyilvános lett, hogy mi együtt vagyunk, akkor annak azért volt egyfajta ilyen szellemi behatása, hogy erről elkezdtek beszélni az emberek, azért voltak olyan lányok, akik mondjuk így bennem gondolkoztak, voltak olyan fiúk, akik a Verában gondolkoztak, hogy majd megkeresik, és ott azért voltak olyan dolgok, hogy ilyen random egyik pillanatra a másikra ilyen elhidegülések, meg ilyen, mi így a kapcsolatunkban ilyeneket vettünk észre, mint hogyha elmúlt volna a szerelem, vagy így hirtelen voltak ilyen krízishelyzetek, és azért megvannak azok a dinamikák szerintem, amik így jönnek a filmekből, meg mindenhonnan, hogy fú, baj van, már az elején jön valami probléma, akkor gyorsan menekülj, meg ugor ki belőle. Mi lesz ebből, hanem? Igen, és jó volt ebbe tisztán látni, hogy itt a szellemi dolgokat hogyan kell megharcolni, meg hát hadd ne mondjam, hogy nekem a családi hátterem is olyan, hogy vállások, hűtlenségek, a saját személyes sorsomba is azért mondtam, hogy nem szent módon bántam a nőkkel, tehát hogy nekem ezeket mindig fel kellett belül dolgoznom, és azért a feleségem mit tűne most mellettem mosolyogne, tehát hogy ő biztos sokkal jobban árnyalna a képen, mint most én teszem, hogy neki meg abba volt nagyon nagy szerepe, hogy amikor nálam volt egy ilyen kis belső borulás, hogy akkor így el is gondolkoztam, hogy most akkor biztos ő az, hogy akkor ő meg mindig kitartó volt, és segített nekem, tehát szellembe is támogatott, megtanultunk közösen imádkozni, böjtölni, és valahol én azt éreztem minden egyes ilyen krízis helyzetben, mert volt több, hogy nem így Isten jelzett be, hogy most akkor ő lesz a te feleséged, és ilyen angyalok seregei leszálltak, hanem így kb. Azt éreztem, hogy így rám vár, hogy most döntsem el, hogy mit akarok, és abban a pillanatban, amikor azt mondtam, hogy én szeretném ezt tovább csinálni, akkor mindig volt egy ilyen szintlépés. Tehát, hogy mindig így én így gondolkozok a hűségről is egyébként, hogy nem azért könnyű az embernek hűségesnek lenni, mert mindig úszik egy ilyen rózsaszín ködbe, és soha meg sem fordul semmi gonosz gondolat a fejében, hanem hogy amikor nehéz időszak van, akkor is, ha más nem erőből végigbrusztolja, és azt mondja, hogy én erre esküdtem föl, úgymond. Megígértem. És megígértem, hogy ezt fogom csinálni, és végignyomom.
És erre a fajta ilyen reakcióra meg az úrnak van egy ilyen hatalmas nagy áldása, és nekem így már így az ismerkedés egyesség során ezt éltem át többször, de ehhez mondom, nagyon-nagyon kellett az, hogy a feleségem is kitartson azokban a nehéz napokban, és ne azt mondja, hogy figyelj, akkor én nekem ennyi volt, és mentem, mert ez is érthető lett volna, tudod, így a részéről, de hogy aztán hála Istennek a házasság egyébként hozott egy áttörést ezen a területen is, mert jött egy nagyobb szellemi védelem is, meg én is szerintem így közösen is megtanultunk harcolni, meg én is a saját hátteremet, múltamat így egyre jobban, szépen, fokozatosan így sikerült nyomni. Most már egyre jobban sajnálom, hogy nincsen itten. Ja, igen, egyébként mondom, mert így néha mosolyog, hogy jó, azért ennél azért keményebb volt a helyzetnek, tudod, mert így az ember így a saját oldaláról néha pozitívabban tud nyilatkozni, de tehát senkit sem szeretnék áltatni, aki most hallgat engem, hogy én sem vagyok egy ilyen ideális férfi, meg akár kicsoda, tehát hogy én is rengeteget hibáztam az udvarlásba, a jegyességbe, a házasságba is, de hogy van mellettem egy csodás nő, aki úgy szeret, ahogy vagyok, és segít, hogy jobb ember legyek, és én ugyanezt megteszem oda-vissza. Tehát, hogy így az elmúlt most már így a udvarlási időszakkal együtt 7 éve tart ez a dolog közöttünk, és én úgy érzem, hogy sokkal jobban szeretem, mint bármikor. Tehát, hogy most kezdtek beleönni, úgyhogy... Ja, igen. Hát nektek meg még inkább gratulálok egyébként, mert azért már 20 plusz év az manapság már olyan, hogy mindenki felkapja a fejét sajnos, mert örülnék, ha ez lenne az általános. Pedig mi kezdők vagyunk, mi mindig folyamatosan tanulunk, úgyhogy szokták kérdezni, mennyi ebből a nehéz időszak? Hát az első 21 év, és nehezebb után már biztos könnyebb lesz. De el tudom mondani, hogy tényleg, hogyha az ember jól csinál, nekem személyesen a kijelentés az elejétől az volt, hogy az úr a jó bort a végre tartogatja, és tényleg egyre jobban érik a bor. Vagy visszatérve a te életedre, és szeretném megköszönni, ezt ilyen őszintén felvázoltad, és örülök, hogy vannak ilyen jó példák. Térjünk vissza a zenéhez. Tehát mondtad, hogy adott előketet a zenélésben, hogy megtértél, tehát szinte már effektív feladtad volna, abba hagytad volna, de megtér is adott egy lendületet. Mi volt ennek a motiváció? Azon túl, hogy ezt az úrnak a dicsőséget tudom csinálni, de ezt úgy, ha bővebben picit így kifejtét. Hogy most a zenei része? Zenei része. Tehát, hogy... Ez is egy folyamat volt nekem, mert amikor tehát, hogy én az MLP-re úgy néztem, nem csak szellemileg, hanem szakmailag, zeneileg is, hogy ilyen fúvaszta. Tehát, hogy az, hogy én velük... Mai napig így nézem. Ja. Tehát, hogy velük egy színpadon lehet állni, meg rappelni, meg ilyesmi, ez nekem olyan volt, tehát, hogy amikor először fölmerült ez, hogy közös dal, akkor ilyen fúvaszta mindenit. És az volt az érdekes, hogy pont egy ilyen nehezebb napomon írtam meg egyébként az első szövegemet, ami a Feldalolba volt a közreműködésem velük, és ez kb. Így a megtérés történetemet írtam bele, így akkor még én is ilyen metaforikusabban 16 sorba, és így annyira megérintett, így szellemileg visszahatott rám, hogy éreztem, hogy ez konkrétan egy ilyen szellemileg inspirált dolog, hogy az ember ír. És aztán elmentem velük fölvenni ezt a dalt, és ott helyben megírtam egy másikat, tehát ilyen se történt velem életemben, hogy így elkapott egy inspiráció, ott helyben megírtam egy másik szöveget. Jött a flow is. Az volt az Egyszer című dal, és nekem az egy olyan erős élmény volt, hogy onnantól így éreztem, hogy én akkor ezt szeretném csinálni. És akkor még az Ábristól kaptam pár ilyen alapot, tehát abból lett az Alvajárók ébredése, az írta és rendezte az első néhány ilyen dal, de hogy ennek megvolt a folyamata, hogy tehát először én is olyasmi dalokat akartam csinálni, mint az MLP, így stílusilag, szövegileg mindenhogy. Aztán így elkezdtem felfedezni, hogy ki vagyok én az úrba, mi az, ahogy én szeretnék kommunikálni, és így az idővel alakult át az mondjuk egyrésztről stílusilag is, tehát ebbe is így az úr belenyúlt kb., hogy összekötött olyan emberekkel, akiken keresztül elkezdtem kilépni a komfortzónámból, és ilyen másfajta populárisabb stílusokba is, meg az új vonalas hip-hopba is próbálkozni. És nekem az Egy név minden fölött volt ebbe egy ilyen nagyon nagy fordulópont, mert az a szöveg is úgy jött, hogy csak elkezdett így lüktetni bennem, hogy egy név minden fölött. És ez így hónapokon keresztül. És megírtam ezt a szöveget, és akkor az ifjabb Balogh Ferivel vettem fel a kapcsolatot, hogy erre akkor egy ilyen új vonalas stílusú hip-hop dalt kéne csinálni, és az annyira megtetszett ez a stílus, hogy ebből kiindulva, meg aztán szintén megtért egy ilyen srác, a Vikta, aki ilyen alapokat csinált, hogy annyira így az érdekes, hogy én ezt élem át a zenélésben, hogy Isten inspirálja is, ad olyan embereket mellém, akikkel ez így megy előre,
és valahogy van benne egy ilyen, tényleg egy ilyen vezérlés. De mindenképp érzed azt, hogy van egy szellemi háttere, hogy igen. A forrása az valahonnan mélyebb, magasabbról jön, nem egy egyszerű elméből. És nem azt mondom, hogy minden dal egyébként olyan, mintha lediktálnák fölülről, tehát hogy van olyan, amit tapasztalatból... Igen, de meg sok mindent írok tapasztalatból, meg az igéből való felismerések által, de hogy azt kifejezetten élvezem, meg ahogy így rájöttem, hogy én tényleg egy ilyen konfrontatívabb típus vagyok, szeretném az evangéliumot kimondani nyíltan és vállaltan dalokban, hogy így ez lettem én, tehát ez lett így az én hangom így az Úrral közösen, hogy tényleg akkor ez a keresztény rap, ez így legyen így nevezve, hogy akkor ez egy keresztény rap, én nem akarom ezt rejtegetni, hanem ha egy ember életében csak egyszer hall tőlem egy dalt, akkor abban legyen benne az, hogy mi a válasz az ő problémájára. Most keresztény rapper vagy keresztény, aki rapper? Vagy rapper, aki keresztény volt egy ilyen Igen. Én amellett vagyok, személyes koncepcióm az, hogy én keresztény rapper vagyok. Tehát, hogy nem akarom külön választani, nem akarok mi is így nézünk rád, úgyhogy... Ja, köszi. Csak, hogy én nem is akarok a szakmának megfelelni. Tehát, hogy én nem egy művészetként élem meg, meg nekem nincs is bajom azzal, aki művészetként kezeli a zenét, de hogy nekem ez sokkal inkább egy eszköz arra, hogy a tehetségemet arra tudom használni, hogy az evangéliumot hirdessem. És nekem ez a belső hajtóerő, és persze lehet, hogy ez majd változni fog, hogy éppen aktuálisan mit szeretnék, vagy hogyan kommunikálni. Csak most az elmúlt néhány évemnek ez van a középpontjában, hogy én ezt érzem, hogy ez egy eszköz, amin keresztül rengeteg embert meg lehet szólítani, és ez a tapasztalat is, tehát, hogy különböző platformokon, TikTok, YouTube, tehát, hogy ezek a mostani ilyen 9-16-os formátumú ilyen short videók, hogy ezekkel ilyen 100 000-es nagyságrendben lehet embereket érni, és meglepően jó reakciókat kapok, tehát hogy nekem ami a legnagyobbat ment dalom, még nem keresztény körökbe is visszajutott hozzám, hogy ilyen FIFA streamerek meg ilyenek játszanak, és megy közben Jézus segíts, hogy túléljem, tudod, és akkor én néztem, hogy ez kemény. Ez a megdöbbentő számomra, láttam egyik videódban, hogy éppen erről beszélsz, mert ugye van a vívódás sokszor keresztény zenészekben, burkolt üzenet legyen, kétértelmű, vagy direkt nyílt üzenet, és azt mondtad, hogy megdöbbentő számodra, hogy a nem keresztény közegből arra jött a legtöbb visszajelzés, ami direkt volt, és nem burkolt. Igen. Nekem ez a tapasztalatom, én megértem azt a vonalat is egyébként, csak hogy így ennyivel árnyalni a képet, hogy nincs jelenleg Magyarországon sajnos keresztény zenei kultúra, tehát annyiba kimerül, hogy az egyházakban a dicséret az ott van, de hogy hogy legyenek koncertek, rendezvények, tehát hogy állandó rendezvények, így kb. Ez az a nap van Magyarországon, meg itt is most tök jó, most egy ilyen fesztiválra jöttem, ugye aminek a feltöltőre. Ugye minek kapcsán itt vagy, igen. Nem tudunk beszélni, mert a műsor rögzítés időpontjában előtte vagyunk, úgyhogy kár, hogy nem, hogy utána, hogy tudnál egy-két mondat is mondani arról, hogy milyen volt. De hogy tudjuk, hogy jó lesz. De... Igen, és csak annyira akartam kitérni, hogy akinek ez a talentuma, hogy ő zenész, és én hiszek ebben, hogy valakinek ez a szakmája tényleg, hogy ebből tudna ő igazán megélni, az, hogyha benne marad ebbe a keresztény kontextusba, akkor jó eséllyel megélhetési szinten nem fogja tudni csinálni, mert jelenleg ennek nincs kultúrája. Én azért vagyok egy könnyebb helyzetben, mert én a végzettségemből, szakmámból adódóan meg tudom azt csinálni, hogy megvan a megélhetésem, és mellette ez olyan értelemben hobbi, hogy nem ebből keresem a kenyeremet, viszont olyan értelemben meg a hobbinál több, hogy nekem meg célom ez, hogy kialakítsak egy olyan kultúrát, ami akár mondjuk, és ezt nem egy ördögtől való gondolatnak tartom, hogy anyagilag is mondjuk fönn tud tartani embereket, mert ez meg kívánatos lenne, hogy egy zenésznek ne az útvonalak legyenek így egy keresztény zenésznek előtte, hogy vagy az van, hogy oké, megmaradok teljesen hűen az Úrhoz, de cserébe el kell mennem még egy gyárba is dolgozni, vagy a másik útvonal az, hogy beállok egy világi zenekarba, és akkor megkockáztatom, hogy esetleg megfertőzi a saját kapcsolatomat Istennel, és kb. Most jelenleg ez a két útvonal van, és megértem ennek a frusztrációját, mert akinek ez az élete, hogy ő egy zenész, tudod, mondasz neki, hogy hát figyelj, egyértelműen menj már egy gyárba 3 műszakba dolgozni, tehát hogy ez sem egy reális elvárás szerintem. Nagyon szépen köszönöm. Azon kívül, hogy ugye a zenédnek az inspiráció, az Istennel a kapcsolat, a megtérés után ki tudnál emelni az életedből esetleg egy olyan mozzanatot, ami úgy bizonságképpen, hogy jó, tudom, ha nem vagy az Úrban, akkor lehet, hogy nem vagy házas, vagy lehet, hogy nincs családod, vagy lehet, hogy több kimenete lehetne az életednek, de hogy mi az, ami
az életednek egy olyan mozzanat, hogy egyértelműen tudod, hogy az Istennek egy erőteljes beavatkozása volt. Most ez ilyen furán fog hangzani, hogy azt mondom, hogy így körülbelül minden, mert hogy nekem megvannak ezek, tehát hogy ez így konkrétan tényleg megtörtént velem többször, hogy ülök otthon, és így körülnézek, ott van a feleségem, ott van most már 3 gyerek, meg ott vagyok, hát dicsőség az Úrnak tényleg, és hogy ott ülök egy olyan ingatlanban, ami szintén így nem lenne a miénk. Tehát, hogyha én nem térek meg, akkor se feleség, se gyerekek, se ingatlan, és hogy nekem ez egyszer egy ilyen óriási hála meg Isten félelemre is indít, tudod, hogy így bennülök egy olyan életbe, meg sorsba, ami tulajdonképpen full abból következik, hogy én megtértem. És elindultam ezen az úton, és meg is maradtam rajta, és tényleg ezért nekem így ezt tudnám így kiemelni. Hogy ezért mondom azt, hogy körülbelül minden, mert tényleg ami most jelenleg jó és áldás az életemben, az minden abból a 7,5 évvel ezelőtti, vagy meg közel 8 évvel ezelőtti eseményből, meg annak a következményeiből fakad. Akkor ez egy fullos spek. Hát ez teljes mértékben, és ezzel nem prosperitás evangéliumát akarok hirdetni értelemszerűen. Figyelj, igazából valahol az összes embernek szívén ez a vágya. Egy olyan családi környezet, ahol öröm van, ahol béke van, ahol a fellépő konfliktusokat tudjuk kezelni, tudjuk lépni rajta, és egy olyan életérzés fog el, hogy tényleg, ahogy mondod, szétnézel, és úgy érzed, hogy nincs semmiben hiány. Tehát, hogy hazaérkeztem, köszönöm szépen, jó vagyok, ezért érdemes küzdeni, ezért az életélményért érdemes felkelni és harcolni. Igen. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy ezeket így megosztottad velünk. Szerintem ez így teljesen kerek, és van amit tanulunk belőle. Nagyon örülök személyesen, hogy így megismertünk így is, meg a döntésednek, az előtt 8 éve meghozott döntésednek, mert ez se lenne, hogy itt ketten ülünk, igen. meg beszélgetünk erről, és bízom benne, hogy lesz olyan a hallgatók között, akinek ad inspirációt, löketet, és főleg annak szurkolok, hogyha jegyben álló, meg házasság előtt álló fiatalok hallgatják meg ezt a felvételt, vagy nézik meg, akkor merítenek belőle bátorságot, hogy érdemes megmaradni tisztán, érdemes kitartani, hogy majd idővel ez az életélmény, ez egy ilyen teljes csomag legyen, hogy legyen volt értelme ennek kitartani, annak ellenére, hogy nagyon nehéz. Hát nehéz, maradjon meg abban, mert nem nagyon, de nehéz megállni, nagyon sok impulzus ér az embereket a világból, de mindenre van erőnk Krisztusban, aki megerősít minket. Meg azt kívánom, hogy nagyon sok inspirált dalt kapják az Úrtól, és elérje a célját, embereket érintsen meg, de másodlagosan pedig mi megörülünk neki, hogy viszont tudunk rajta, hát hogy nem tudom, hogy mondjam ezt helyesen, hogy gyülekezet korrekt legyen, hogy szórakozni, örülni, táncolni, bulizni, nem tudom, vegyen mindenki úgy, hogy akarja, de én szeretem látni, hogy a fiatalok, és magam is közéjük tartozok, de nem merek annyira csápolni, mint ők, de azért jó látni, hogy amit teszel, az nem csak kifele van értelme, hanem befele is. Én úgy gondolom, szükségünk van a munkádra, úgyhogy az Úr erősítsen meg, támogasson meg, és sok sikert, és a mai fellépéshez is sok sikert kívánunk. Hát nagyon köszönöm, meg hálásan köszönöm itt a meghívást, meg a lehetőséget. Én is bízom benne, hogy tudnak majd meríteni belőle, akik hallgatják, meg nézik, meg egyébként elérhető vagyok különböző platformokon kérdés esetén is, tehát igyekszem ezekre is reagálni, és hát Isten áldja ezt a munkát, igen, úgyhogy az Úr áldjon benneteket is, meg ezt a munkát, amit csináltok, és külön örülök a személyes találkozásnak is. Köszönjük szépen, itt voltál. Köszönöm. Tőled meg lassan elbúcsúzunk a következő podcastünkig, és hát bízom abban, hogy mindenki levonja magának a következtetéseket. Nagyon jó volt ma is látni azt, hogy Isten hogy dolgozik, személyre szabottan, egyéni módon, és hogy ment meg embereket, tehetségeket. Úgyhogy, ahogy hallottátok, aki nem ismeri, keressen rá. Tibes, TikTok, YouTube, Facebook, ami egyszer létezik szerintem mindenütt, és élvezzétek azt a tehetségnek a gyümölcsét, amit ő kapott Krisztustól. Isten áldjon benneteket! Joy Nest Coffee. The True Life Podcast.
A történetnek nincs vége, ha nem jó a vége. Join Nest Coffee. The True Life Podcast.